Sziasztok srácok és lányok! Én Ádám vagyok, és ez itt a garázsom még mindig, és a mai napon most el voltam tűnve egy darabig, de ezért elnézést kérek, majd a videó végén erre egy kicsit is sorra kerül, hogy igazából mi van az autóval, mi van velem, ilyenek. A mai napon az E36-osnak a műszercsoportját, vagy az óracsoportját fogjuk megcsinálni, ugyanis a kis pixeles kijelző az hát pixeles lett, úgyhogy ezt próbáljuk megoldani, nem tudom, hogy sikerülni fog-e, remélem, hogy igen, remélem, hogy tartós megoldás lesz. Én is csak egy videóban láttam, azt majd a felső sarokba valahol beteszem, hogy ti is meg tudjátok nézni. Ez egy német nyelvű videó, angol felirattal, igazából ugyanazt csinálják, amit én, viszont hát én magyarul mondom, hát hogyha ti nem értek angolul, de vágjunk is bele. Oké, szóval a feladathoz, amit kívánunk elkövetni, ahhoz őszintén szólva ennyi szerszám kell. Kell egy fúrógép, kell egy 6-os fúrószár, vagy fúrófej, kell valami kis picike, vagy egy ilyen kis picike, mondjuk egy ilyen picike fúrószár, vagy egy nagyon keskeny csavarhúzó, majd ezt látni fogjátok, hogy miért. Egy forrasztópálka, ez kell. Az ón, illetve a folyatószer az opcionális, de jó, hogyha van. Nekem van itt egy kis ecset a folyatószerhez. Kell egy 10-es, egy 15-ös Torx kulcs, egy 30-as Torx kulcs, egy 16-os dugókulcs, lehetőleg hosszabbítóval, fixárral, valamint hát nekem az akkusarú levételéhez kell egy 8-as dugófej, de egyébként ennyi az, ami szigorúan kell ahhoz, hogy ezt a munkát, vagy ezt a feladatot el tudjátok végezni. Oké, szóval mindenek előtt, hogyha az autóban elektromos dolgokkal fogtok foglalkozni, vagy szerelni, tehát hogy bármit, ami elektromos árammal működik, úgymond, előtte mindenképpen érdemes az akkumulátort lecsatlakoztatni, és várni nagyjából egy 10-15 percet ahhoz, hogy kimenjen belőle a kóbor áram. Ugyanis, hogyha elektromos dolgokkal szórakoztok, megcsaphat az áram, akkor is, ha már az akkumulátor nincs csatlakoztatva, úgyhogy erre mindig figyeljetek oda. Valamint a légzsák hiba miatt is, nekem is így most nem látszik, de egyébként világít a légzsák lámpám, pont azért, mert előzőleg, mikor ki lett szedve a műszerfal, akkor nem lett lecsatlakoztatva az akkumulátor, és ugye le volt véve a kormánykerék, ki volt véve a légzsák, és emiatt emiatt jelzi a légzsák hibát, ezt majd el kell minden szervizbe kijuttatni, azonban hogy a légzsák se durranjon az arcotokba, ezért érdemes lecsatlakoztatni az akkumulátort és várni egy 10-15 percet körülbelül. Az akkumulátor lecsatlakoztatása hál' Istennek nem egy ördögtől való feladat, igazából én most a pozitív sarut vettem le, de valószínűleg le fogom venni a negatívat is, mert amit látjátok, van alatta egy kis lerakódás, ezt le fogom tisztítani, és igazából az akkumulátor levétele, vagy az akkumulátor lecsatlakoztatás, az ennyi igazából, hogy leveszitek vagy a pozitív vagy a negatívat, én jobban szeretem a pozitívat levenni, és akkor vártok egy 10-15 percet, hogy az összes kóbor áram kimenjen belőle, és akkor lépjünk a következőre. A légzsák leválasztása egy E36-os BMW, hál' Istennek nem egy bonyolult feladat. Igazából itt a kormánykerék hátsó oldalán, itt egyszer az index kapcsolónál, valamint az ablakmosó kapcsolónál vannak csavarlyukak, így talán jobban látszik. Ezekbe T30-as Torx kulcs kell, és kicsavarjátok, és igazából kijön a légzsák a helyéről. Ha mind a kettő T30-as Torx kulcs megvan, akkor igazából ez a látvány tárul elénk. Ez a légzsáknak a csatlakozója, ez azt hiszem a föld, és igazából ennyi. Ezeket simán csak lehúzzuk, figyeljünk arra, hogy ne magunk felé forgassuk a légzsákot, mert ezért ettől függetlenül ez még mindig robbanóanyag, vagy robbanószer, úgyhogy erre figyeljünk, és utána jöhet a következő lépés, a kormánynak a levétele. Ezek után a kormánynak a levételéhez igazából nincsen másra szükségünk, csak egy 16-os racsnira. Én is ezt most lassúval fogom csinálni. Hát fixára jobb lenne, de ugye kell hozzá egy hosszabbító. Fixára jobb lenne, azonban nincsen 3/8-as fixáram, úgyhogy hát marad a racsni. De ha lehetőleg próbáljátok meg ti fixára lelazítani. Igazából a tietek az valószínűleg nagyon-nagyon rá lesz húzva, én is mikor először csináltam, nagyon rá volt húzva, azért ajánlom inkább a fixárat. Nekem most ugye nincs hozzáférésem, ezért racsnival próbáljuk, de racsnival ugye tudjuk, hogy nem lazítunk, úgyhogy most ez van, nézzétek el. Hogyha ügyesen kiszedtük a 16-os csavart innen a közepéről, akkor jó fogni valami, nem tudom, valami jelzésértékű dolgot. Én mondjuk ezt a ezüst színű festékfilcet fogom használni, ugye pont azért, mert ugye itt a kormányműnek a kapcsolópontja az recés, és azért nem ártana úgy visszatenni a kormányt, ahogy mi levettük, ugye például a kormányzás szempontjából sem árt.
úgyhogy érdemes valamivel megjelölni, vagy ékkel megütni egy picit. Itt a két fém találkozásánál én most egy kevésbé brutális módszert fogok alkalmazni, hogy csak húzok egy csikot és ennyi. És igazából, amint ott látjátok, és meg is jelöltem a kormányt, és ezek után igazából már nem nagyon van más dolgotok, csak megmozgatjátok jobbra meg balra, nem tudom ez egy kézzel nekem mennyire fog menni. Mozgatjátok jobbra-balra, és amint látjátok, kijött a kormány. A kormány átvezetőre figyeljetek, a kormányt azt nem érdemes nagyon messzire elrakni, hogyha nem akarjátok szétcsatlakoztatni a kormány átvezetőt, érdemesebb nem tudom letenni mondjuk ide a váltó mellé, és akkor onnantól könnyebben hozzáfértek a műszerfalhoz. Ezek után pedig már igazából csak a műszerfalnak a lecsatlakoztatása van vissza, amit látjátok van itt egy csavar, a műszerfallal, hogyha szembenézzük, akkor itt van fönt egy csavar, valamint itt van még egy, ezért nem tudom mennyire látszik, most egy kicsit talán jobban, ezeket T15-ös Torx kulccsal igazából csak kicsavarjátok. Én úgy szoktam, hogy valamilyen mondjuk a személyigazolvány vagy a lakcímkártyámat beszoktam ide tolni, ide a műszerfal és az óracsoport közé, ide a műanyagba, és akkor az egész óracsoport az így kibillen lefelé, van mögötte 3 csatlakozó, egy itt és egy itt. Azokat viszonylag egyszerűen ki lehet húzni, de majd meg is mutatom, hogy hogyan. Szóval, mint említettem is, igazából én a lakcímkártyámmal szoktam, és úgy, hogy beteszem a lakcímkártyát ide, elkezdem befele nyomkodni, és így kifele mozdulatokkal szépen az ember megindítja kifelé az egész óracsoportot, amint látjátok, és itt már kezd eltávolodni, és szépen ezt így végigcsinálod az egészen, és egy idő után kibillenik kifele a műszerfal. Amint látjátok, ugye nekem el is indult kifelé, innen már igazából csak húzni kell, és meglátjátok mindjárt a csatlakozókat is. Egy kicsit játszani kell vele, hogy kijöjjön, de igazából itt a kormányburkolat tetejének igazából kicsit útban van, de hogyha állítotok kormánykereketek van, akkor most az időpont, hogy leengeditek egy kicsit, egy centit, és igazából ki is jön a műszerfal. A hátulján, amint látjátok, itt vannak a csatlakozók, ezek tipikus BMW-s németes csatlakozók, igazából föltolod ezt a kis műanyag fület, és igazából oldódik is a csatlakozó, amint látjátok. Így elég csúnyán mutatom, de ennyi a lényeg, hogy mondjuk itt például ezt a fehér kis pöcköt fel kell húzni, és utána ki is old a csatlakozó, ki is csúszik a helyéről. Én most már egy eltávolítottam a csatlakozókat, most meg is tudom nektek mutatni, hogy ugye így vannak becsatlakoztatva a műszerfalba, van a hátuljukon egy kis pöcök, azt meg kell nyomni, igazából megnyomod, én úgy szoktam, hogy mutatóujjal megnyomom befelé, és ezt a fehéret pedig elkezdem felfele húzni, és vagy igazából bármelyik ujjaddal elkezded fölfele húzni, és a csatlakozó az felcsúszik és leold. Igazából visszafele ugyanígy kell tenni, visszafele egy kicsit könnyebben, visszarakod a helyére és lehúzod ezt, amit kattam. És igazából ugye, hogy így eltávolítottuk a műszerfalat, én most letettem ide az asztalra, és megmutattam, hogy hogyan lehet szétszedni vagy leszedni a hátulját. Ugye vannak benne izzók, hogyha esetleg izzókat akartok cserélni, azokat is itt tudtuk, ugye a műszerfalnak hátulján ki kell venni. Viszont ez egy sima csak fordítós csatlakozók, úgyhogy annyira nem egy nagy ördöngőség. Igazából hát nekem ez most zöld, de láttam olyat, ahol fehér. Ennek az eltávolítása pedig igazából egészen egyszerű. Itt nem is tudom, hogy hányos, talán T10-es Torx kulcsokkal kell ezeket kicsavarozni, és igazából utána mutatom tovább, tehát hogy ennyi igazából. Igazából 5 csavar van, megint csak igazából sok lett, ez igazából nem baj. 5 csavar van, egy itt, 2 itt, egy még itt, valamint egy itt benn, és ezek után igazából ez a műanyag, és mi csak igazából ez a műanyag takaró elem, ez le is jön. Na így néz ki igazából, hogyha szét van szedve. Ha esetleg nem jönne szét könnyen, akkor ne feszegessétek csavarhúzóval, nem érdemes, inkább nézzétek meg, hogy minden csavar biztosan ki van a csavarva, ugyanis műanyag, 25 éves, könnyen törik, úgyhogy erre figyeljetek. És amire nekünk most szükségünk van, az ez a része, ez ugye a hátulja ott az eleje, ami az utastér felé néz, ez pedig a hátulja. Itt az a feladatunk majd, hogy én speciál egy 4-es furgófejet fogok használni, hogy ezeket a műanyag forrasztási pontokat kell megfúrni, és akkor ez az egész panel, ez le tud jönni. Igen, ez elég barbár módszer, de sajnos nincsen más megoldás arra, hogy ezt a panelt ki tudjuk szedni, ugyanis nekünk ennek az érintkezőnek, vagy hát ennek a kijelzőnek a hátsó fele kell. Most tehát, hogyha kifúrtuk ezeket a kis műanyag rögzítési pontokat, akkor el tudjuk távolítani ezeket a kis
izzó tartó, nem tudom, fényterelő lapocskákat, ugye itt vannak alatta az izzók, én átváltottam egyébként a próbadarabomra, hogy megnézzem, hogy ezen hogy működik. Úgyhogy másik ez a 3 van vissza, és utána ki tudjuk pattintani ezt az egész lapot, és megmutatom, hogy onnan merre tovább. Egyébként úgy használtam, hogy 4-essel fúrtam egy lyukat, 4 és aztán 5-ös, aztán 6-os, hogy csak ezeknek a műanyag hegesztéseknek csak a fejét próbáltam lefúrni, hát van, ahol nem sikerült, és egy kicsit belement a lapba is, de figyelni kell rá nagyon. Szóval magának a műanyag burkolatnak az eltávolítása hál' Istennek nem ütközött annyira nehézségekbe. Van egy trükkös része, ami pedig nem más, mint hogy ugye itt a csatlakozóknál vannak itt ezek a kis bevágások, ugye ide van írva, hogy 26, ide 13, és itt is az alján vannak, ez mind a 3 csatlakozónál így van. És amint látjátok is egyébként, a csatlakozónak vannak ilyen kis pöckei. Én ezt úgy oldottam meg, hogy van ilyen nagyon-nagyon pici méretű kis fúrófejem, vagy hát fúrószáram, és ezt benyomtam igazából ide, és ezzel ki lehet pattintani ezeket a kis pöcköket. Szóval ajánlatos, vagy egy ilyen kis pici fúrószár, vagy egy nagyon-nagyon picike csavarhúzó, benyomod itt a két oldalon, megnyomod lefele, hallod, hogy kipattan, átmész erre az oldalra, és ezeket is kipattintod, és onnantól már, hogyha mindegyik műanyag fogatási pont ki van fúrva, akkor onnantól igazából kijön a panel, és nekünk erre a panelre van szükségünk, úgyhogy kezdjük is. És hogyha már eddig eljutottunk, akkor onnantól már nincsen sok vissza. A feladatunk az annyi, hogy ezeket a csatlakozókat kell bekenni folyatószerrel, és újra forrasztani őket. Ez ugye ennek az irányító, vagy hát ennek a kijelzőnek a hátulja, ugye ezek a csatlakozói, és mint említettem is, ezeket kell visszaforrasztani, illetve bekenni folyatószerrel és visszaforrasztani, és megnézzük, hogy mit csinál. Most gyorsan visszadugtam az eredeti műszerfalat, és ugye látjátok is, hogy ugye erről a problémáról beszélek, hogy ugye a felső sor látszik, az alsó sor pedig nem. Most itt én ezt elkezdtem nyomkodni, de ez elég gyakran elő szokott fordulni, úgyhogy végül is ezt javítjuk. És hát amint látjátok, nem tudom mennyire látjátok majd megnézem, igazából vittem fel folyatószert minden egyes érintkezőre, és a forrasztás maga már nem egy bonyolult feladat. Teszek egy kis ónt a forrasztópákára, és a csatlakozónak a végéhez hozzáérintem, és ez a minimális ón, így a csatlakozónak a kis pinnjeire gyönyörű szépen ráfolyik, nem is nagyon kell szórakozni vele, tényleg csak hozzáérintitek, és rá is folyik egyből. Hogyha esetleg valami ok miatt esetleg kifolyik az ón, vagy elfolyik, vagy valami, akkor ahogy is látjátok, forrasztópákára felvisztek egy picit, hozzáérintitek, és egyből vissza is forrasztódott. Arra érdemes figyelni ilyen forrasztásoknál, hogy sok a műanyag elem, tehát hogy azért nem nagyon kéne ezeket megolvasztani, de lényegében a feladat maga ennyi. Én most végigcsináltam mind a két sort, most fejjel lefele van a felvétel, úgyhogy majd ezt megfordítom, de a lényeg az ennyi, megnézzük, hogy megoldotta a problémát. Most tehát az akkumulátort ugye visszacsatlakoztattam, hát nézzük meg, adjunk rá egy gyújtást, nézzük meg, mi történik. Nekem megoldódni látszódik a probléma, és az utolsó sort is visszakaptuk. Nem tudom, hogy ez mennyire tartós megoldás, nem tudom, hogy minden esetben működik-e, nem tudom, hogy most ez így megoldotta-e a problémámat, ugyanis, mint a videón elején is láthattátok, nem egyébként tökéletesen világít, csak most a kamera nem tudja fölvenni. Nem tudom, hogy ez most megoldotta a problémát, mert mint ugye a videó elején is láttátok, nem állt fent folyamatosan a hiba jelenség, úgyhogy hát majd valamelyik másik videóban adok egy kis információt, egy kis hosszabb távú információt arról, hogy ez most így megoldotta-e a problémát, de minden esetre ez így most működik. Hogyha pedig esetleg a légzsáklámpát szeretnétek megszüntetni, és nem akarjátok elvinni szervizbe az autót, mert tudjátok, hogy működik a légzsák, akkor igazából itt a legutolsó, ez a légzsáknak a lámpája, és ez pedig a másodlagos légzsáklámpa. Ezt ugye elvileg nem szabad, de ugye itt van, ahol bevilágít rá a másodlagos lámpa, ugyanis hogyha kiveszitek az elsődleges lámpát a légzsákból, akkor a másodlagos még mindig világít. Ez nem szép, de igazából egyszerű megoldás annak érdekében, hogyha esetleg ki volt véve a légzsák,
és földobta a légzsák lámpát, és nem akarjátok elvinni szervizbe, hogy 20 000 forintokért kiössék, de tudjátok, hogy a légzsák az működik, akkor kiveszitek ezt az izzót, ezt pedig kiforrasztjátok hátrafele. Én igazából átforrasztottam most a másik lapra, hogy meglegyen, hogy ebbe mennyi a kilométer, úgyhogy ez most így jó lesz, rakom össze, megy vissza az autóba. És akkor így, hogy minden vissza lett téve, visszaraktam a kormánykereket, ugye az pont a levételnek az ellentéte, visszaraktam előtte még az óracsoportot, aztán visszacsatlakoztattam most az aksit, hát nézzük meg, hogy működik-e, és hát látszik, hogy igen, most így működik. A légzsáklámpa is megszűnt, úgyhogy reméljük, vagy én remélem, hogy ez egy tartós megoldás marad. Úgyhogy hát igazából ennyi. Szóval még egyszer köszönöm szépen a figyelmet, remélem, hogy ezzel a megoldással meg tudjátok ti is oldani az ilyen jellegű problémáitokat. Nem tudom, mondom, hogy mennyire lesz tartós, nem tudom, hogy mennyire lesz... így most kényelmesebb. Nem tudom, hogy mennyire lesz tartós, nem tudom, hogy ez mindenkinél működik-e, de amint láthattátok, nagyobb problémát nem okoztunk, mint amennyivel elkezdtük, tehát hogy ez már ilyen félsiker. Érdemes megpróbálni, amiatt ne aggódjatok, hogy ez a nyáklap nem fog visszapattanni a helyére, ugyanis a csatlakozók fogják, valamint hogyha ügyesen fúrtátok ki a lyukakat, és nem fúrtatok nagyobb lyukat a műanyag hegesztéseknek, mint amekkora kéne, akkor minden különösebb gond nélkül visszapattan a helyére, és nem is esik ki, tehát hogy amiatt nem érdemes aggódni. Köszönöm szépen a megtekintést, lájkoljatok, dolgok, legyetek jók, sziasztok!